Szóval szevasztok! Idén még túl sok életjelet nem mutattam a csatornával kapcsolatban, de a mai videóban egy 2010-es ápriljával fogunk foglalkozni, egy RX-50-es. A motor kb. Marcinál egy bő éve van, megvette 50-esként, majd egy 70-es acél, arccal, ajussal hengertet rá. Hajtókkal konkrétan az nem lett cserélve rajta, csak a tűrőgőfogtár megerősítve. Egyébként kezdőmotor tökéletes. Elől egy 260 mm-es, hátul pedig egy 180 mm-es féktársat található. Kipufogó rendszerű annyit, hogy elől még egy elrezója van fent rajta, és a hátul pedig egy ilyen elő került rá. Mivel enduróznak vele, ezáltal akadnak kis esztétikai problémák vele kapcsolatban, most ezektől el kell tekinteni, hát nyilván. Padon még nem volt a gép, gyárilag egyébként 7 lóerő, ezzel a hengerzettel elvileg 10-15 felé is könnyen mehet. Felni erről 21 darab collal rendelkezik, még hátul 17-tel, hátra egyébként még 130/80-as gumi került rá, ami egész zaral. Megerősítve. Csak a tűgörők lettek megerősítve. Csak a tűgörők lettek megerősítve. Megy a felvétel? Megy a felvétel, nem pislog. Megy, de itt nem méri már meg, észre lecsatlakozott. Ja, az nem bőr, mert kikapcsolom. Tudom. Jó, miért előtt állunk? Amúgy... Hallod, nem ér le a Ne ordíts! Gurulj már előrébb. Először hagyd egy kicsit, hogy menjen a napjáraton. Várjál már, le kell tódni. Szóval, ja, ez lett volna a mai videó, és akkor majd találkozunk a legközelebbiben. Ciao, ciao!